nem szűzott már senki, és ez nem a Minotaurosz vétke. Megszavazta nekem, ha találok megfelelő fogadót, töltsem ott az éjszakát. Ők szeretnének kicsit magukban lenni. No, egyedül maradt ott egy leány, aki mint a mennyasszonyom indult el velem, amikor hiba támadt Kréta körül. Hát most pihen egy kicsit a mennyasszony, pihenek én is. Ő ott, én meg itt. Enni, inni, aludni vágyom. A lentieknek meg leguríttatnék néhány hordóval. Báránycsütünk azon nyomban. Minden a kedved szerint lesz, Thészeusz. Stygnoszunk majd személyesen felügyel a hajónál, mihelyt itteni kötelme alól szabadul. Meddig óhajtod élvezni a vendégbarátság örömeit? Hajnalban, ha Poseidón nem marasztal, horgonyt tekerünk, s el Athénba. Egy kis politikai kampánytúra kezdődik. Tudjátok, mi egymás. Atyám az Aigeusz már csak nyűgnek tekinti az uralkodást. De környezetét és a népet még győzködnöm kell. Hogy örül majd neked az atyád, de addig a minden bajra számító fekete vitorlát cseréld ám tündöklő fehérre, mert Aigeusz szíve menten megáll, ha gyászba borult hajók közelettét jelentik neki. Mindent a maga idejében, a mértéke szerint. Mik a feltételek, Prokrusztész uram? Drága-e itt a vendéglátás? Van alapdíj és van jelentős kedvezmény. Mikor melyik? Hát ez attól függ. Egész egyszerű a dolog. Belefekszel mindjárt az ágyba, ha persze tisztálkodtál előbb, minden elő van készítve, és ha nincsenek méretkülönbségek, súlygondok, akkor 40% kedvezménnyel kurtítod a bevételünket. S ha vannak? Akkor mi kurtítjuk meg a termetedet, amennyiben hosszabbnak találtatsz a kelleténél. Ha meg cseppecskébb vagy, megnyújtjuk, s vele az ismerkedés gyönyörűségét. Hát ez egyszerűen csodálatos. Azt, hogy kocsmában megrövidítik az embert, eddig is tudtam. De hogy megnyújtják esetleg, erről még nem hallottam. Hiába, ez Hellász. Itt olyasmit tanítanak mitológia, meg történelem címén, amit álmodnunk kellene, hogy amikor verejtékben úszva fölébredünk, örüljünk az életnek. S lám, a szörnyetegnek sincs okvetlenül bika feje. Nos, a feltételeket elfogadom. Ez itt Hellász. Hazaérkeztem. Nem mondd tovább, mert sírva fakadok. Te is erről a piacról élsz? Én legalább mértéket szabok a gomolygó rémségeknek. Tiszták a feltételek, játsszunk tovább. Tekintsd az egészet játéknak. Játszunk hát. Ez a beszéd. Stygnosz, glosszalgia, dologra gyorsan. Megcsutakolt rendesen az illatos glosszalgia. És haraptam is már valamicskét. Jöjjön a próbatétel. Kréta után megnőtt az önbizalmam. Nemes Thészeusz. Örülök, hogy emberjobbító mértékprogramon megnyerte tetszésedet. Hellász érdeke, vallom én, hogy épp, erős, egészséges, szép, bölcs, mi lehet még, férfiak sokasága bizonyítsa az eszményi mutatók diadalát. Egyetértek veled, Prokrusztész. És láttam is a múzeumotokban, micsoda fáradtsággal és népokosító buzgalommal tekintitek hírverési lehetőségnek az idevetődő vendégbarátokat. Hogy aztán ezek egyszer s mindenkorra kötöttek ki itt, az már az ő bajuk. Szívemből beszélsz, ó Thészeusz. És hajlandó vagy-e némi alamizsnával szolgálni nagy vállalkozás immár közös oltárán? A Minotauroszt fölaprítva némi visszanemtérítendő, hosszú távú kölcsönt vettem föl Kréta kincsestárából. Elvégre nem csekély költségeim voltak. Íme az előleg. Nem árulunk tehát zsákba moskát. Láttad-e tökéletesen fertőzésmentes, valamint emberséges eszközeinket, a netán adódó méreteltolódás hatékony, bár férfias bátorságot és együttműködést igénylő kiigazítás céljából? Láttam őket és elismerésem. Az aranykezű Stygnoszé a fődicsőség. De a mesterem iránymutatása nélkül semmire sem mentem volna. Dologra tehát, önkéntes alávetésedről az okmánypapíroszt aláírtad-e Thészeusz? Alá.
Ne késlekedj ez esetben, ím az ágy. Pompás fekvés esik benne. Érintetlen egyébként napok óta, mert úrunk sem használta. Na, kedves fecsegőnk, te aztán megszolgálod a neved. Glosszalgia ugyancsak járatos az intint dolgok közepette való eligazításban. Hanem Prokrusztész uram, a mérték az mérték. Így igaz. És nem vélekszel-e úgy, hogy nap-nap után ellenőrizni szükségeltetik, vajon a szabvány-e még? Úgy volt szokás eleddig, ám jó darab ideje. Fecsegő asszonynak fecsegő a párja. Mire akarsz óhajtasz kiukadni, Thészeuszon? Arra jelesül, hogy örömmel s bizodalommal hanyatlom a mértékadó fekhelyre, ha előbb te, pompás Prokrusztész, sajátlag igazolod. A magad szabta mérték csorbítatlan. Heveredjél tán az ágyba, s majd követlek. Persze csak, ha te már kikászálódtál belőle. Mindennek megvan a módja, mindennek megvan a mértéke. Ne roncsunk ajtóstól a házba. Kár volna józan megfontolás nélkül hanyat homlok az örök emberiség koordináta rendszerébe szuszakolnunk magunkat. Előbbtán szóban tisztázunk valamit. Rajta, Prokrusztész. Hát jó. Mik a méreteid, szörny szomorító Thészeusz? Hosszra 6 láb, s ha vízbe csobbanok, pontosan 3,5 súlyegységnyi folyadék takarodik félre a helyemből. A mérték? Urunk méretei... Megtisztelő egybeesés. Igazán nem majmolásból mondtam. Hiszem, ha látom. Nem fecsegtünk, Prokrusztész. A múzeumban sincs odaírva a mérték, csak az eltérések vannak ábrázolva. Nos, hát jó. Különben is az egész játék. S mondját az egészre. Légy a vendégbarátom ingyenesen. A játék csak úgy izgalmas, ha tétje van. Nincs visszatáncolás. Belefekszel és punktum. Rendben van. Poseidon elhullatott próbálkozásai után ím lássatok csodát. Érvényesüljön a büszke mérték. Éljen a mértékletesség. Irány az ágy. Megmutatom, hogy az én méretem. Ágyrobajlás közt oda lett a mérték, jó urunk, hát már. Te sem vagy szabályos, szép görög földünk. Hova lesz, ha már nem? Példa a példa. Mi történt? Túlteher mutatkozott Prokrusztész urunknál. Fél súly egységnyi. És a hossz? Az meg rövidebb a megszabottnál fél lábnyival. Nincs veszve semmi. Megvan az esélyed, bátor Prokrusztész, hogy némi művi korrekcióval ismét fölnősz önmagadhoz, s visszakönnyülsz egyszer mind. Éreztem, uram, Prokrusztész, hogy nincs rendjén valami, de te leintettél. Segítsetek föltápászkodni, míg egyelőre az én kegyelemet zabáljátok. Ültessétek a fal mellé. Glosszalgia, Stygnosz, szaporán összerakni az ágyat. Megvagyunk, uram. Most pedig én fekszem az ágyba. S ha nem hallotok semmit, akkor azt halljátok, hogy a mértékletesség érvényes továbbra is. Csak immár hozzám igazodik. Hosszam, súlyom, rendben tehát? Rendben, uram, és engedd meg, hogy saját aláírásommal igazoljam. Thészeusz ezennel megütötte a hellászi örökmértéket. Ez az első ilyen dokumentumunk. Ja, a sajátom után? A Minotaurosz szarvára tűzve fogom athéni palotámba elhelyezni. Közokulás véget. Stygnosz? Parancsodra? Tudod a dolgod? Természetesen. Akkor hát, Prokrusztész, Igen. szíveskedjél elhelyezkedni a nyújtópadon. Ropogsz majd egy kicsit, de oda se neki.
Héjázom népe! Nincs itt senki. Hőhitvesem is valahol másút töltötte az éjszakát. Szerintem elhajózott Thészeusszal. De legalább elszerettem volna Thészeusz mennyasszonyát. Egész éjjel csak beszélgettünk. Azaz, hogy én hallgattam, ő meg beszélt. Hogy azt mondja, ő csak azért kellett mennyasszonynak, mert Thészeusz másképp nem engedték volna be a krétai hatóságok. Meg hogy Thészeusznak nem is feleség kell, hanem anya. Mert hogy korán elveszítette az édesanyját, és minden nőben őt keresi. Meg hogy miatta lett öngyilkos Ariadné. És ezzel nincs vége. Egek! Mi vár akkor az én szegény glosszalgiámra? Talán anyának megfelel, és jó lesz udvari költőnek, hangművésznek, kampányfőnöknek. Elmente egyáltalán Thészeusszal. Lehet, hogy előbb-utóbb előkerül. De hát most mit csináljak? Úszni csak nem úszhatok utánuk. S a gazdám? De melyik? Ez itt a korábbi kiszenvedett. Az átlagosnál is rosszabbul tűrte a testigazító emberséges beavatkozást. Hát akkor most tartósítani kellene őt. Nem ismerem glosszalgia receptjét. Ennek is épp most kellett eltűnnie. Aztán meg ott van még a sófürdőben az előző kuncsaft. Dugjam mellé Prokrusztészt. Talán most már egész jól megférnek egymással. Lehet, hogy sóval tartom volt jó tevőmet. De a púpját hiába egyengetem el. A gép miatt homorú lett. Én meg szomorú. Mert van azért betyárbecsület is, szolidaritás. Itt maradtam egyedül. Pénz, élelem, van még dögivel. De folytassam-e az ipart? Egyedül? Thészeusz e tárgyban nem hagyatkozott. Visszajön-e vajon bevasalni rajtam a ki sem adott parancsait? Emlékszik-e egyáltalán a vendégfogadóra? Vendégfogadó a mértékletességhez. Cégtulajdonos Thészeusz és társa. De ki a társa? Van-e társa egyáltalán? És én beleférek a terveibe. Pedig most ő a mérték. Szakasztott a régivel azonosan egész addig, amíg ő is meg nem görbül, vagy meg nem nyúlik, és ki nem nyuvasztja egy újabb vendég. Vagy szabjam át az ágyat, igazítsam magam mértéke szerint. Netán, változtassak az üzletpolitikán. Ragadt rám egymás a megboldogult Prokrusztész műveltségéből. De a nevemen okvetlenül változtatok, mert félreértésekre ad alkalmat, ellenséges képzeleteket kelt. Lehet, hogy ezután a betérő a saját mértéke szerint időzhetik-e falak között? Ahány ember? Annyi mérték? Még jó, hogy engem nem fazoníroztak. De az is lehet, hogy visszamegyek utonállónak. Rablóból lesz a legjobb rabló. Oda megyek, ahol Prokrusztésszal hajdan összetalálkoztam. A jó szakmunkának megvan tán még a becsülete. És az én pofázmányomat nem rakták még ki színes kavicsokból Atén városában. Na,
Jókora karét kellene keríteni ahhoz. Hála az étvágyamnak. Étvágy. Ennem kellene mindenek előtt, de nem itt, hűlő halottak savanyú társaságában. Leurcolkodom kuckómba, a fogadótövibe, glosszalgiám hűlt helyébe. Vendégfogadó a mértékletességhez. Nem rossz reklám. Még így sem. Vendégfogadó az értékletességhez. Egészen új gondolatokat kanyaríthatnék hozzá, ha erre üzne a sors egy vándorfilozófust, aki engem kiokosíthatna. Előbb azonban mód felett és mértéktelenül bezabálok és leiszom magamat. Nos hát, az Istenek vezéreljenek mindenkit. Lehetséges, hogy már holnap szívesen látok bárkit vendégbarátomként. De ma zárva vagyok. A feltételeket a jövőre nézve még egyelőre magam sem tudom. Jó javaslatokra nyitott vagyok, betársulni lehet.